A túlélőkések, a túlélőkés kategória az egy igazi fekete bárány, nem csak a hazai viszonylatban, de nemzetközi szintéren is. Furán állnak hozzá az emberek, a létjogosultsága állandóan meg van kérdőjelezve, viszont a túlélőkések egy sarokkő, egy igazi nélkülözhetetlen adalék a késes világban. A mai videóban túlélőkésekkel fogunk foglalkozni, pontosabban egy túlélőkéssel, és a túlélőkés kategórián belül is egy igen érdekes szegmenssel, a pilótakésekkel, mert a mai vendégünk a Böker Plus Pilot kése lesz. Sziasztok! Simó János vagyok, szeretettel köszöntelek titeket a Kések Háza YouTube csatornáján. Nem szaporítom a szót, vágjunk bele, kezdjünk egyből a paraméterekkel. Amikor kezünkbe vesszük a kést, a szokásos fix Böker Plus csomagolást kapjuk. Ez egy mágneszáras kartondoboz, amiben helyet fog kapni maga a kés, a tok és a hozzátartozó felfogatási rendszer. Maga a kés első pacérka egy roppantul kezes, kényelmes és kompakt méretű túlélőkés, és ez nem véletlen, hiszen ezt a kést ugye pilótáknak tervezték, és ha megnézitek a világháborús pilóta túlélőkéseket, akkor látjátok, hogy Wenger ezúttal is biztosra ment, ezt a vonalat vitte tovább, pontosabban modernizálta. Nekem ez nagyon tetszik, hogy ebben az irányban gondolkodik. Wenger munkássága számomra egyébként, most azt mondom, hogy a kedvenceim közé kezd tartozni egyébként a srác. Az acél anyaga az D2 szerszám acél, ez ugye a Schleifnertől picivel különbözik, méghozzá kevesebb a széntartalma, magasabb a kromtartalma, már majdnem rozsdementes, de nem, ugye 12% környékén mocorog a kromtartalom. Maga a penge egyébként 14 cm hosszú, 5 mm a penge vastagság, és durván ilyen 2,5 cm széles maga a penge, jókora merevítést kapott középen, ezáltal lesz a penge jóval erősebb, jóval ellenállóbb az oldalirányi feszegetések és terhelések ellen. Egyébként a penge meglehetősen rugalmas, tehát tényleg lehet rajta érezni, hogy egy jó hőkezelés kapott, hát ez majd később el fog dőlni. Az egész penge gerinc egy fogazott fésűs hátat kapott. Ez nem fűrész, noha a Böker is fűrészként apostrofálja, 5 mm vastag fűrész ritkán van. És ezt az extrát szokták ugye használni hevederek elvágására, fáknál nútok vágására, madzag megvezetések vágására, különböző kötélzetek elroncsolására. A markolat egyébként alapiskolákból építkezik fel, G10-es markolatról beszélgetünk csőszegecsekkel, és ez a csőszegecs azért nagyon-nagyon jó és azért nagyon fontos, mert nem az, hogy több helyre rakhatunk zsinórfuratot, hanem Wenger nagyon szereti ezt az úgynevezett markolat kosarat, amit parakord kötéllel egyszerűen ki tudsz alakítani, és így a késre semmilyen módon nem tud rácsúszni az ember keze. Egyébként érdemes megfigyelni, hogy nem a legvékonyabb markolatról beszélgetünk, amikor rámarkolsz, akkor nagyon-nagyon jól kitölti a tenyeret. És amit a morálnál is mondtam, és volt, aki ezt nehezményezte, nézzétek meg, a stabilitásért felelős részeknél nincs felesleges anyaglecsípés. Így teljes egészében kitölti az embernek a kezét, és egy nagyon stabil tartást biztosít nekünk.
Oké, és látszok, túl vagyunk a teszt első felén, és akkor egy-két benyomás a Pilottal kapcsolatban. Meglehetősen jó kés, tényleg jól van összerakva, elég masszív, elég strapás, jó fafeldolgozó képessége van, a romboló képessége is teljesen rendben van a késnek. A beszúró képessége az tényleg legendás, eszméletlen jó, kurva jó. Nem tudok ennél szebb kifejezést adni, ami erről teljesebben mutatja, hogy mennyire meg voltam lepődve, splittelni nagyon lehet vele. És megkövetem magam, ez a fűrész, vagy hát ez a tüskézés, vagy recézés a hátulján, ez működik, akár fűrészként is. Nyilván nem cserélném le a szilkimet erre, de ha nincsen nálad fűrész, csak ez, bizonyos mértékig korlátok között meg tudod vele oldani. De nútolásra, nút előkészítésre, vésett előkészítésre tökéletesen alkalmas, illetve keményebb, szilárdabb hevederek elvágásra tökéletesen jó, feltépésére jó. A gumist is megszaggatja, de nem vágja el annyira, mint maga az él. Az élszög rendben van, tollasságfaragásra tökéletesen alkalmas a kés, a kosár teljesen jól működött, teljesen jól be lehetett vele fogni, de hát természetesen egy túlélésben nem csak standard feladatok vannak, hanem váratlan és embertelen körülmények is, úgyhogy most fogjuk a Pilotot és bedobjuk az igazán mély vízbe. Jó lesz! A tok meglehetősen jól záródik, és ez azért is nagyon jó, mert van némi neműhely, van némi lötyögés, de ha benn van az úgynevezett markolatkosár, akkor is be tudod csukni a Kydex tokot, és hát kapjuk hozzá ezt a csodálatos Böker klippet, hogyha lehetséges, akkor szerezzetek be például a Késekólók webáruházból is akár egy Techlock zárat, mint láthatjátok, nagyon hasonló történetről van szó, de nézzétek meg a Bökernek ezt a zárrendszerét, és most nézzétek meg, hogy a Techlock milyen zárrendszer, amiről beszélgetünk, itt láthatjátok magát ezt a biztonsági részt. Sokkal egyszerűbben fogadható föl, stabilabban fogadható föl nadrágszíjra. Nem azt mondom, hogy ehhez a késhez vegyetek, de ha valakinek több Kydex tokja is van, akkor mindenféleképpen célszerű egy ilyen Techlockot beszerezni, és ezt használni, átrakni egyik tokról a másikra. Szerintem, mondom, sokkal-sokkal jobb. Nos, a Böker Pilot egy jó kés, egy nagyon-nagyon jó kés. Látszik, hogy észszerűen, okosan, intelligensen megtervezett kés, amin a funkciók, amik rajta vannak, tényleg használható, jól működő funkciók, és ezt a Böker precízen kivitelezte, márpedig egy Dave Wenger Böker Plus házasságból általában jó kések születnek, és ez a Böker Pilotra is igaz. Nagyon jól használható, kell vele gyakorolni, tehát mindenféleképpen mögé kell tenni saját magadat is, de ha ez megvan, akkor egy igen erős páros lehettek kint szélsőséges körülmények között, mert hogy a Böker Pilotnak igazából ez az igazi terepe, ő ott fog nagyon jól muzsikálni, ahol a legtöbb kés már nem szeret, tehát ez ízig-vérig egy túlélő szemletbe összerakott kés. És akkor következzék a végső értékelés, ugye 5 kategóriát vezetünk be, és ezt most már tartani is fogjuk videóról videóra, amikor késtesztről van szó. Ugye lesz a legfelső kategória, mindenképpen kell, alatta a megvenném kategória, nyilván ez lesz a legpopulárisabb, remélem. Aztán a közepes kategória, hogy ajándékba elfogadnám, ez azt a kategóriát képvisel, hogy pénzt nem adnék én effektíve érte, de ha hozzám vágják, nem fog félreállni. Utána jön az, hogy választhatok-e bármi más, tehát ez már nyilván a negatív tartomány, azokról a késekről van itt szó, amik nem nyerték el a tetszésemet,
késet, vagy nem ajánlom jó szívvel senkinek, és akkor pedig a legrosszabb kategória a bármi más, csak ezt ne. Ez remélem én egyébként ti és az én érdekem, meg a gyártók érdekében, hogy ezzel a kategóriával nem kell foglalkoznunk majd a csatornán. A Böker Plus Pilot a teszt alapján nálam a megvenném kategória lesz, mert egy nagyon-nagyon jól használható, okos, intelligens túlélőkés, megfelelően vonzó arányokkal és teherbírással, és az árérték arány véget mindenféleképpen mondom még egyszer, én a megvenném kategóriába tenném bele. Nem ő a legjobb a kategóriában, de mindenféleképpen ott van a helye az élmezőnyben. Senkit nem fogok lebeszélni, ha valaki egy ilyen kést akar, de ha valaki, még egyszer mondom, ezt erdőjárásra szeretné használni, akkor tessék mögé tenni a tudáskezt, tessék vele gyakorolni, jó? Ha tetszett nektek a videó, akkor jöhet a big like, ne felejtsetek el feliratkozni, ha még nem tettétek meg. Nem sokára jövünk majd egy újabb videóval, és folytatjuk természetesen a Van Zsákomba sorozatot. Ha gondoljátok, írjátok meg komment szekcióban, hogy milyen késekről látnátok szívesen videót, olyat lehetőleg, amit a Késekólók is forgalmaz, köszönjük, és hogy esetlegesen ilyen duel, párbaj jellegű dolgokat, ahol megversenyeztetjük egymással a késeket, ilyeneket szívesen látnátok-e. Sziasztok!